Sziasztok! Nagyon sokan kértétek, vártátok az újabb főzős videót. Mielőtt belekezdenék, nem azért ülök veletek háttal, mert nem akarok a szemetekben nézni, hanem inkább nézzétek ezt a csodálatos tájat. A hétvégi pihenődet nagyon sokféleképpen el tudod tölteni, természetesen eltöltheted itt is. Mielőtt belekezdenénk a mai főzésbe, tortillákat fogok nektek ma bemutatni, természetesen videótartalmat most is találtok. Nézzétek meg, hogy milyen biciklivel jutottam el ide, avagy milyen biciklit használok, hiszen ezt is nagyon sokan kértétek, hogy mutassam be nektek. Tehát a tern.hu oldalán tudjátok megnézni ezeket a bringákat. Na nézzük meg! Adott nekünk a bicikli, tehát van hozzá egy ilyen táska, amiben szépen be tudod csomagolni, ennek nagy jelentősége van, amikor beteszed a fülkébe, hiszen nem fogja összekaszolni neked a kárpitot. Most nagyon egyszerű a kicsomagolása, illetve jól látható, hogy milyen pici, hogy hozzám képes mérjétek, aki még nem tudná, 194 centi vagyok, tehát hogy milyen gyorsan be tudod vetni a bicajt, ha szükséged van rá. Azt így vágás nélkül mutatom meg nektek. Nagyon jó, mert a szütyőt, azt ugye, hogy felakasztod a pótkocsira, akkor nem a zsákot fogod egybe felakasztani, nem nézd, ide van rögzítve a vázhoz. Tehát nem fog elszakadni a füle. Hátsó kerékhez. Szütyő eltesz. Tehát azt mondják rá, hogy 10-15 másodperces a biciklinek az összeszerelése. Azt mondja, hogy itt van nekünk egy beakasztó. Fogod egyszerűen széjjel veszed, az égiek is úgy akarják. Így. Beakasztod. Kormányt felhajtod. Pedált kihajtod. Mind a két oldalt állítható. Ülést felemeled. És készen is van, tehát ennyi volt a bicajnak az állítása, illetve a kormányt itt is lehet még állítani. Jó. Na most hozzám képes mérjétek, tehát volt, aki azt mondta, hogy olyan, mint egy kempingbicikli, hát közel nem olyan, sokkal nagyobb, nagyon jó lehet vele tekerni. Itt vagyunk bent a fülkében, mostanában nagyon sok volt a 34 raklapos árum, és ilyenkor jön jól ez a bicaj. Az előzővel nekem pontosan ez volt a bajom, hogy ezt nem tudtam megtenni, és akrobatázni kellett. Mindig valahogy volt, de sokkal nehezebben, mint mostantól. Tehát ide van betéve, és ehhez kaptam egy táskát, és tök jól rá lehet húzni, tehát itt semmit nem fog összekoszolni. Kezdjünk bele a mai videóba, készítsünk el először egy vega tortillát. Próbáld ki, nekem ez az egyik kedvencem. Első körben fogok egy kisebb edényt, amiben teszek egy nagyon kevés olívaolajat. Ezután hozzáadok egy kis konzerv vörösbabot, ez 110 g. Jól átforrósítom, ha nagyon száraz lenne, tegyél alá egy korty vizet. Ezután pedig fűszerezem. Jöhet egy csipet bors, egy csipet só. Ízlés szerint tegyél bele csípőset, vagy csilit, vagy én egy ilyen chili szószt használok. És végezetül 2 gerezd reszelt fokhagyma, ha nincs, akkor tegyél bele fokhagymakrémet. Ezután a babot összetörtem villával, nem egy szép látvány, de nagyon ízletes, tegyük félre. Fogok egy serpenyőt, és nekem most 32 centis tortilla alapom van, ezt jól átforrósítom, nagyjából 20-30 másodperc elég egy-egy oldalnak. Amint jól átmelegedett, beleteszem a babot, most beleteszem az egészet, jó bőven legyen ebből a finom masszából benne. Ide középre halmozd, hogy könnyen fel tudjuk tekerni. Ezután ízlés szerint adjál hozzá zöldségeket, adok hozzá paradicsomot, uborkát, egy kevés lilahagymát, salátát, és végezetül cheddar sajtot, ami nagyon jól illik ehhez az ételhez, és tovább fokozhatod az ízkavalkádot egy kevés görög jogurttal. Majd végül tekerjük fel, behajtod a két oldalát, az ujjaiddal befeszíted a tortillalapot, és szépen feltekered. Végezetül visszateszem a serpenyőbe, hogy megolvadjon benne a sajt, majd jöhet a tálalás, és nézzétek ezeket a csodás színeket,
és ízeket. Nagyon finom ez az étel, úgyhogy próbáljátok ki. Másik kérdésetek, hogy mikor lesz kapható ismételten az életmód receptes könyvem. A Nyomda szeptember közepére, szeptember végére ígérte, tehát ez már egy kemény fedeles változat lesz. A Scania van az elején, illetve 10 recepttel több, tehát 20 oldallal vastagabb lett a könyv, ugyanazon az áron, mint régen volt. Elővételben már a többmintkamionos.hu oldalon, a webshopban kapható, elővételben, és akkor szeptember végére tudom nektek ígérni az első postázást. A következő tortilla több összetevőből fog állni, de ne ijedjél meg tőle, nem túlzottan bonyolult, és az első legfontosabb, ami kell hozzá, az nem más, mint egy radler. Hogy miért? Mert szomjas vagyok. Most már kezdhetjük. Jó, első körben elkezdek szeletelni, van itt 4 darab koktélparadicsom, jó apróra felszeletelem, 3 jalapeno paprika, természetesen ezt elhagyhatod, én konzervet használok, ezt is apróra, ugye ez igencsak csípős, úgyhogy aki nem szereti, azt természetesen hagyja ki belőle. 1 darab újhagyma, egy kisebb paprika, ha nincs, akkor használja, amilyet te szeretnél, és végezetül egy kisebb köteg schniedling. Természetesen megint, ha nincs, akkor használj szárítottat. Erre a keverékre teszek egy kevés citromlevet, ízlés szerint, nagyjából egy evőkanál olívaolajat, egy csipet sót, és egy kevés borsot. Ezzel, ha végeztünk, akkor ezt tegyük félre. Fogok egy kisebb fej vörös hagymát, és apróra szeletelem. Rendben, mielőtt folytatnánk, ne felejtkezzünk meg a sörről, nehogy megmelegedjen. Rendben, ahogy a serpenyőm felmelegedett, teszek bele egy kevés olívaolajat, vagy használj kókuszolajat. Rendben, ahogy megpirult, adok hozzá 250 g marhahúsit. Pár perccel később adok hozzá ízlés szerint egy kevés sót, egy kevés borsot. Na most a következő két fűszer elhagyható, egy nagyon kevés harmad kávéskanálnyi őrölt köményt adtam hozzá, illetve ugyanennyi őrölt koriander. Dobok hozzá egy kevés magyar őrölt piros paprikát, és egy kis kanálnyi fokhagyma krémet, vagy természetesen használj egy darab fokhagymát, ami nálam sajnos nincs. Adok hozzá passzírozott paradicsomot, szerintem egy ilyen 2-3 evőkanállal nyugodtan tehetünk vele, hát elég 2-vel. Jó, következő lépésben adok hozzá ízlés szerint konzerv vörösbabot, nézd, szerintem egy ilyen 2 evőkanálnyit, ennyi elég lesz, és ugyanennyi kukoricát dobok hozzá, kicsit színesítsük. Rendben, ahogy elkészültem vele, átteszem egy másik edénybe, és ezt a serpenyőt pedig elmosom. Rendben, következő lépésként én egy 30 cm-es tortillalapot átmelegítek, nagyjából 2 percig melegítem egy-egy oldalát, odahaza 28 cm-nél szerintem nagyobbat nem fogsz találni, de az is tökéletes. Majd pakoljuk össze a tortillánkat. Első körben teszek bele a darált húsból, szerintem egy olyan 2-3 tortillához elegendő ez az adag. Próbálj középre halmozni, és hagyjál feltétlenül a szélén helyet, hogy össze tudjuk hajtani. Ennyi elegendő. Van itt egy kevés jégsaláta, alakul, majd végezetül én cheddar sajtot használok, amit nagyon ajánlok a figyelmedbe, mert tényleg nagyon jól megy ezekhez az ételekhez ez a sajt, nem kell túlzottan sok, ennyi elég is lesz, és akkor jöjjön a feltekerés. Ez nagyon fontos. Tehát középen van a töltelék, először behajtod így a két oldalát, majd egy picit túlhajtod rajta, és így befeszíted az ujjaiddal, így szépen meghúzod, tökéletes. Majd ezt a két részét egy kicsit beljebb hajtod, és egy tökéletes tortilla, amit most visszateszek még a serpenyőbe egy pár percre.
Mind a két oldalát megpirítom, így a sajt is meg fog benne egy picit olvadni. Rendben, és ahogy elkészültünk, akkor tálaljuk meg, nagyon egyszerűen. Tovább színesítheted egyébként az ételt, hogyha teszel a töltelék mellé egy kevés görög joghurtot. Nagyon mutatós, ízletes, bár nem feltétlen egyszerű összepakolni, de nézzétek meg. A látvány úgy gondolom önmagáért beszél, úgyhogy hétvégi pihenőben, kedves kollégák, ajánlom nektek, szeretettel, jó étvágyat hozzá! Következő ételem egy tojásos békönös tortilla lesz, serpenyőbe kevés olívolajat teszek, majd ízlés szerint 2-3 szelet békönt kisütök, nyugodtan készítheted, akár sonkával is. Majd jó kamionoshoz híven, bögrében felverek 1-2 tojást, és hozzáadom, amit ezután fűszerezek sóval, illetve borssal. Megszórom bőségesen cheddar sajttal, majd adok hozzá ízlés szerint jalapeno paprikát, de próbáld ki akár csemegeuborkával, paradicsommal, salátával, főzés szabadsága a tiéd. Tortilla lapnak a másik oldalát megkennem mustárral, majd ráteszem a tojásra, és kitörlöm vele a serpenyőt. Ezután egyszerűen megfordítom, és a másik oldalát is melegítem nagyjából 30 másodpercig. Ismét megszórom bőségesen sajttal, majd kiteszem egy vágódeszkára, és feltekerem. Ezután visszateszem még a serpenyőbe, és kitörlöm a maradék zsiradékot is a serpenyőből. Pillanatok alatt készül el ez az étel, és nincs más hátra, mint a tárolás. Próbáljátok ki! Lássuk a következő tortillánkat, amit a kamionos pizzaként már korábban láthattatok volna, kicsit másképp fogom elkészíteni. Fogok 3-4 szelet nagyon finom, húsos békönt, és ezt olaj nélkül kisütöm. Fontos, hogy ne tegyünk rá zsiradékot, hiszen akkor nagyon zsíros lesz ez az étel. Megszórom bőségesen cheddar sajttal, használj olyan sajtot, ami neked szimpatikus. Ezután megszórom bőségesen oregánóval, adok hozzá pár szelet jalapeno paprikát, paradicsomot, olívabogyót. Végezetül, hogy bőséges legyen, nagyon finom olasz szalámit teszek még rá. Jöhet rá a tortilla alap, amit jó rányomkodok, hogy a sajt hozzátapadjon a tortillához. Egy picit megforgatom, ebből fogom tudni, hogy nem tapadt le a sajt, nem égett le. Ehhez nagyon jó serpenyőre van szükségünk, majd egyszerűen megfordítom. Átmelegítem a másik oldalát is. Majd kiteszem a vágódeszkára, adok hozzá ízlés szerint ketchupot, behajtom a tortilla két szélét és feltekerem. Fontos behajtani, hiszen különben ki fog belőle csorogni a zsiradék, illetve a ketchup. Majd visszateszem még a serpenyőbe, és egy picit átforrósítom. Végezetül nincs más hátra, mint a tálalás. A nyál nagyon összefut a számba. Próbáljátok ki ezt a nagyon könnyen elkészíthető, nagyon ízletes ételt. Remélem, hogy tetszett nektek ez a mai videó, ha igen, akkor tarts velem legközelebb is. Sziasztok!